Na, de nézzük a hajmosást. Tessék, lássék. Jaj, de finom. Kis Kojaknek néz ki így. Ez jó ki vagy. Küldj egy mosolyt a Mekkora haja. videónézőknek. Hogy mióta haja áll neki. Jó. A vízben. Igen. Jaj, de finom. Megmossuk így. Vaj, de jó ez a... Milyen kerek a kis feje. Jó. Kis Kojak. Kis kocsek, azaz. Na, most leöblítjük. Jó. Csomolyogja. Mosolyogjál kicsit. Mosolyogjál. Mutassák, hogy tudsz. Jaj, de jó nekünk ez a vizecske, ugye? Azt hiszem. Igen. Nem tudom, miért lesz ilyen. Kicsit homályosnak tűnik a kép. Ja, jó van. Leteszem, mert nagyon zsangja lesz és sokáig tart feltölteni.